Odafelé könnyen talált fuvart. A benzinkuton mindig akadt, aki felvette, és visszafelé is meg tudta oldani a dolgot a Tesco parkolójában. De a füzeteket általában csak félig írtatta le, utána kidobta őket. Sőt, olyan is volt, hogy csak az első oldalra jegyzett fel egy-két sort, azután kidobta, mondta, és kinézett az ablakon. Majd valamiért eszébe jutottak az orgonabokrak, és azzal folytatta, hogy a szerb faluban, ahol a szajrét leadta, rengeteg orgonabokor volt, fehérek és lilák és észbontóan illatosak. Az üzemanyagot egy csövön keresztül szívták ki a Mercedesből. Nagy műanyag kannákba töltötték, és amikor a pénzt megkapta, azonnal indult egy újabb fordulóra. Így ment ez, legalábbis az elején, mert azután a benzinmafia őt is beszervezte. De akkor még azon a május 1-én, amikor Senna balesetet szenvedett, nem a maffiának dolgozott. A felhőknek olyan színe volt, mint a levesben főtt zuzának, és hogy a falu széle felé döcögött a földúton, az ég alján előbudjant a nap. A vadász pedig ott állt az út szélén, és csak várt, nem tudni mire. És neki akkor a szarvasvadász jutott az eszébe, jobban mondva Robert De Niro a szarvasvadász egyik jelenetében, amikor arról van szó, hogy a szarvast egyetlen golyóval kellett teríteni, mondta. Mert fogta a bögrét, a szájához emelte, de azután mégse ivott bele, hanem visszatette a szekrényre. Ebből a lögyből már nem kér többet, mondta. Hozzanak inkább egy húsos burekot, vagy ha nincs burek, akkor legalább egy sonkás szendvicset a sarki péktől. Különben meg a burekről jut eszébe, hogy van neki egy festőbarátja, talán már beszélt róla, aki a háború alatt vegetariánus lett. Azelőtt is vékony, pácikaszerű ember volt, de miután leszokott a húsról, még jobban lefogyott. Reggelire csak egy marék lemmagot, tökmagot és napraforgó magot evett, ebédre egy túrós vagy egy almás burekot, vacsorára pedig semmit, csak megivott egy teját. Úgyhogy szép lassan egyre vázlatszerűbbé vált. De félre ne értse, ez a festő nem művész volt, hanem szobafestő.